Nagy lelkesedéssel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és rapid tesztünk lesz egy különleges készülékről, aminek az a neve, hogy ROG One Xever 8, és hát ugye ebből most az állványból előveszem, és ide mutatom nektek, hogy lássátok, hogy miről van szó így nagyjából. És hát azért egy különleges telefon, mert a ROG One az az Ulefone almárkája, rá is van írva itt a dobozba, hogy crafted, vagy crafted by Ulefone, mint hogyha ez olyan nagy szó lenne, mert hogy az Ulefone úgy döntött, hogy létrehoz egy ilyen különleges márkát, amiben, hát most mondanám, hogy a Strapa műfaj koncepció telefonjait próbálja belezsúfolni, mert nem ez az egyetlen Xever telefon a piacon, volt ugye a 7-es, ez meg most már 8-as, és ugye láttunk már másikat is valami kiállításon, amiből ki lehetett pattintani egy akciókamerát. Szóval az ilyen fura ötleteket kiszervezik egy külön márkanév alá, és hát ezzel próbálják magukra felülni a figyelmet. Na, ez a készülék, ugye a dobozommal kiszedtem mindent, és ezek itt henteregnek előttem, de ez a készülék ugye szerintem látszik, hogy a legfontosabb érdekessége, hogy van hozzá egy töltőállvány, és abban a töltőállványban éppen töltődik, ha belendul a konnektorban éppen töltődne egy másodlagos akkumulátor, mert ez egy cserélhető akkumulátoros strapa mobil, és hát ugye ez relatív ritka ebbe a műfajba, mondhatnám, hogy nagyon nincs is párja, de pont azért, mert ez egy ilyen különlegesebb termék, ezért aztán hát nem mérik olcsón, illetve ez is egy ilyen nagyon furcsa dolog, mert hogyha te felmész az Ulefone hivatalos webshopjára, akkor azt fogod látni, hogy 490 eurót kérnek el egy olyan telefonért, ami 4G-s, 8 GB RAM van benne, és 256 GB belső tárhely, de ha körülnézel a viszonteladók, európai viszonteladók között, akkor azt fogod látni, hogy például Magyarországon ilyen 140 000 forint alatt is már hozzá lehet jutni egy ilyen telefonhoz, de láttam olyan európai webshopot, ahol 330 euróért mérték, az jóval emészhetőbb ár, főleg, hogyha tudjuk, hogy egyébként hardveresen ez nem egy különleges valami. Szóval kicsit ilyen kusza egyelőre ez a dolog, de mindenképpen az érdekes az, hogy mit tud ez a készülék, és most ezt a nagy dobozt innen arrébb rakom, mert szeretném elmondani nektek, hogy mi volt benne. Hát egyrészt ugye volt egy nyakbalkasztó, vagy csuklóakasztó, mindegy. Van egy póthátlap, ami, hogyha neked jobban tetszik ez a military mintás cucc, akkor ezt tudod használni. Van hozzá egy ilyen gitárpengető, kapott egy tök jó kinéző töltőfejet, de csak 18 wattot tud ez leadni, és van ugye hozzá ez a töltő állvány, amiben egyrészt bele lehet tenni ide előre a telefont, a hátuljából tud töltődni az a pótakkumulátor, amit egyébként kapsz is a csomagba, tehát ugye ezt nem kell külön megvenned, hanem ez hozzá jár, és hát ugye ez azért van, mert ez egy cserélhető aksis telefon, pont azért, mert cserélhető, ezért aztán hát ez az akkumulátor kapacitását és töltetőségét tekintve sem különleges, mert hát ez 4800 mAh, ami azért elég karcsú, hogyha azt nézzük, hogy egyébként mekkora a készülék, de közben meg hát van belőle kapásból 2, tehát úgy már 9600 mAh-rel szórakozhatsz, és hát ugye vehetsz még egy párat, hogyha szeretnél, szóval, hogy ha így nézzük, akkor nem olyan tragikus. És hát ugye a legnagyobb feature, hogy ez a hátlap, ez úgy van kialakítva, hogy itt van alul egy ilyen csúszka, egy retesz, amivel ugye le tudod zárni és meg tudod nyitni a hátlapot, és ha meg van nyitva a hátlap, akkor ezzel a gitárpengetővel alá tudsz itt nyúlni, és le tudod szedni ezt a burkolatot, és ha leszedted a burkolatot, akkor szintén van egy retesz, amit hogyha elhúzol, akkor azon a ponton ki tudod venni az akkumulátort, és amint kivetted az akkumulátort, mutatom, írja, hogy van 3 percet, hogy betedd a másikat, addig nem kapcsol ki a telefon, mert van benne egy kisebb méretű fix telep, ami 3 percig tud elég energiát adni a telefonnak ahhoz, hogy működőképes maradjon, még hívásokat is tudsz rajta bonyolítani, meg minden funkció működik, de 3 perc múlva kikapcsol, tehát 3 perc alatt kell betenni, hát ez nem egy nagy ördöngőség, tehát szerintem ezt 20 másodperc alatt el lehet intézni, most direkt rárakom a másik hátlapot, mert kicsit variáljunk itt a külsővel, és ha ráraktad, akkor ahhoz már nem kell a gitárpengető, hanem csak bepattintgatod rendesen, és utána elhúzod alul a reteszt, és ebbe a pillanatban, hát ugye rajta van az új hátlap, benne van az új telep, és innentől kezdve van egy működőképes telefonod, ami remélhetőleg megint egy 100%-os akkumulátorral indul. Úgyhogy ezt tudja a termék, ez a különlegessége ettől egyedi, ettől extra, de hogy mondjam, tehát, hogy nem tudom, hogy volt erre igazából piaci igény, tehát ugye azt kell felmérnünk, vagy az Ulefone-nál nyilván megpróbálták felmérni,
hogy ők csinálnak egy ilyen cserélhető akkumulátoros telefont, akkor vajon ez tényleg egy olyan dolog, amire szüksége van az embereknek, vagy inkább azt mondják az emberek, hogy hát itt van egy óriási telefon egyébként is, ha ügyesek vagytok, akkor bele tudtok tenni egy jókora akkumulátort amúgy is, oké, hogy az nem cserélhető, de pont olyan hosszú lesz az üzemideje, mint hogyha két cserélhető akkumulátort használnánk. Szóval, hogy ez egy ilyen érdekes dolog, hogy erre igazából van-e tényleges szükség, vagy ez egy olyan gimmick, amivel lehet villogni, és azt lehet mondani, hogy hát oké, itt ez a telefon, és van benne valami speciális. Na, ennyit a specialitásáról, de most nézzük azt, hogy egyébként mit tud a készülék. Hát az a helyzet, hogy ez nem egy különleges telefon. Kezdjük azzal, hogy ugye van rajta egy kijelző, aminek elég vaskos kávái vannak, nyilván azért, mert ez egy ütésálló és vízálló telefon. Ez azt jelenti, hogy 6,5 hüvelykes kijelzőről beszélünk, de nem AMOLED, hanem IPS. A 120 Hz-es frissítésre képes és Full HD a felbontása. Most miután ez egy IPS panel, ezért aztán fénysűrűségben nem éri el az AMOLED-es konkurensek szintjét, ami azt jelenti, hogy mi legjobb esetben tudtunk egy olyan 700 nitet kihozni belőle. Ez helyjel közül elég a kültéri használathoz, de hogyha direktbe rásüt a nap, akkor már nem fogsz belőle látni semmit. Szóval nem feltétlenül ez a legjobb választás, de hát ugye az árszint valamelyest indokolja. Hardveresen pedig szintén nem egy óriási eresztés, mert hát alapvetően egy Helio G200 van benne, ami hát kvázi a Helio G99 sokadik iterációja, és mindig egy picit emelik az órajeleket, de azért ez egy régi módi chipset, és ennek megfelelően annyira régi módi, hogy még 5G támogatás sincs benne, tehát ez egy 4G-s telefon, maximum 4G-s hálózatokra tud felkapcsolódni. Ettől függetlenül, miután majdnem, hogy stock Android van benne, és nincs rosszul optimalizálva, ezért az általános mindennapi feladatokat kellőképpen el tudja látni. Nyilván nem arra van, hogy magas grafikájú 3D-s játékokkal játszál, meg természetesen a multimédiás eszköztára sem annyira sokoldalú, ami rögtön majd látszani fog a kamerás teljesítményéből, de alapvetően így a mindennapi használathoz oké. Na most, ha körbenézegeted, akkor azt fogod látni, hogy van rajta egy-két extra, ugye egyrészt van rajta egy extra gombok, amik programozhatóak, ezek ilyen narancsárgával vannak meglöttyintve, van rajta microSD-nek kártyahely, tehát bővíthető a belső tárhely. A tetején van zseblámpa, ami egész erős, és alapvetően a hangszóró is, ami ugye hátul van, az is meglepően erélyes, jól szól. Ha 100%-ra rakod, akkor már kicsit torzít, de 80%-os hangerő mellett korrekt hangminőséget biztosít, és elég hangos is marad. És hát természetesen megvannak ezek az oldalsó kitüremkedések, vagy merevítések, annak érdekében, hogy jobban bírja a strapát, valamint ugye az oldalsó gomba van az úgynevezett olvasó, ami igazából a mi tapasztalataink szerint abszolút korrektül működik. Ha szoftveresen nézed, akkor nem egy különleges valami. Van egy-két ULEFON-os extra benne, ami főleg ilyen toolkit jellegű dolgok, amiben lehet mindenféle ilyen dolgokat intézni, meg van egy csomó ilyen AI szolgáltatás benne, AI Tamagotchi, meg AI asszisztens, meg mindenféle AI de ezek láthatóan third party dolgok, tehát nem az ULEFON saját fejlesztései, de hogy jól vannak összeválogatva, mert egy csomó kisebb nyelvet is tudnak, például magyarul működik a tolmács, meg a hívásfordítás, szóval, hogy egyáltalán nem egy rossz AI, nincs nagyon az arcodba tolva, nem annyira épült be a rendszerbe, mint sok-sok másik telefonnál, de megvannak ezek az AI szolgáltatások, szóval, hogyha azzal akarsz bíbelődni, akkor lelked rajta. De egyébként azt kell mondjam, hogy egyébként tényleg egy normális menürendszer van benne, és most már a fordítás is egyre ügyesebb, tehát azt lehet mondani, hogy azokon a kisebb nyelveken is, mint a magyar, egész jó fordítási eredményeket ér el. Látszik sokszor, hogy azt is AI fordította, és emiatt egy kicsit így fura látni bizonyos menüpontokat, de összességében azt kell mondjam, hogy nincs vele különösebb probléma. Van rajta infraport távirányítóhoz, van benne gyereküzemmód, vannak bizonyos témák, van egy csomó ilyen extra alkalmazás, amik jól jönnek, és nincsen rajta semmi különös olyan dolog, amire kvázi nincs szüksége, tehát nincs teletömve bloatware-rel, ami hát mindenképpen üdvös, és egy követendő példa. Szóval, hogy még a menü sem bántó, mert hát alapvetően a stock Androidra épül. A nagy kérdés az nyilván, hogy mi a szoftverfrissítési időtáv, és most az ULEFON azt ígéri, hogy ezekre a Radeon telefonokra 3 év rendszerfrissítés fog jönni, ami hát ugye kevesebb, mint amit az EU előír, de az ULEFONnak nincsen EU-ban hivatalos saját képviselete, szóval, hogy nem
feltétlenül vonatkozik rá ez a szabályozás, de az biztos, hogy 5 éven keresztül viszont a security patch-ek meg fognak rá jönni, és így mondhatjuk azt, hogy eleget tesz az ilyen jellegű kívánalmaknak. Eddig az Ulefone nem feltétlenül jeleskedett szoftverfrissítési szempontból, de úgy néz ki, hogy a Ragvan azért az egy kicsit, nem tudom, prémiumabbra vagy különlegesebbre tervezett termékvonal, ahol erre nagyobb figyelem fókuszálódik. Meglátjuk, hogy az idők során ez hogyan fog alakulni. Jó pont, hogy van rajta egy jack csatlakozó, ez mostanában ritkaság, alul Type-C porton lehet tölteni ugyanezzel a 18 watttal, ami nem túl sebes, de egyébként azt mondom, hogy egy korrekt kiállású, nem túl nagy, nem túl nehéz, nem túl vaskos, mégis ütésálló strapatelefon. Na most ahol szűk lesz az üveg nyaka, az nyilván megint a kamera. Van rajta egy 64 megapixeles főkamera, és egy 20 megapixeles fekete-fehér kamera, ami hát ugye egy infrás megoldással csinál éjjellátó képeket is, kibocsát egy infravörös fényt, és a visszaverődésből tud alkotni teljesen sötét környezetben is fotókat, tehát ugye nem túl nagy a teljesítményenek az infravörös fénynek, ami azt jelenti, hogy ilyen 2-3 méternél messzebbre levő dolgok már abszolút sötétek maradnak. Ez szerintünk egy relatív felesleges dolog, de a strapott telefonos, nem tudom, sajátosság, hogy sok ilyen készüléken van ez a megoldás. Ha pedig a főkamerát kérdezitek, hát azzal az a helyzet, hogy 64 megapixelben nem érdemes fotózni, a binnelt képek minősége pedig hát szódával elmegy, szóval nem túlságosan jó. Este ilyen fátyolos lesz a felvétel, így fura, nem lesz túl jó. A kétszeres digitális zoom szintén inkább csak egy ilyen digitális felnagyítás, és nem igazán algoritmikus megoldás. Tehát ugye az van, ugye ez a Helio G200-as chip, azért ez annyira régi, hogy hát az ISP benne az sem túlságosan combos, nincs benne akkora grafikus és egyéb számítási kapacitás, hogy nagyon jól le tudja kezelni a kamera hardvert. De ennek az az eredménye, hogy ez egy ilyen futottak még kategóriás kamera, ráadásul nincs több látószöget, tehát hogy van ez az egy, és ezzel kell beérjed. Valószínűleg szintén a hardware a korláta a videós képességeknek is, ugye az optikai stabilizációt azt ne nagyon keressük benne, marad az elektronikus. 1440p a legnagyobb felbontás 30 fps mellett, amiben tud videózni, hát azt gondolom, hogy Full HD-ban is elég leszel. Nem igazán lesznek jók a videók, nappal még úgy lehet használni erre-arra, de este nagyon-nagyon elfárad ez a történet. És a 32 megapixeles előlapi kamera is hát középszerű, sokszor téved a fókusz tekintetében, nem igazán jó a háttérszeparáció, esti környezetben pedig majdnem, hogy használhatatlanná válik. Szóval nem a kamerás képességek fogják elvinni a hátán a Ragvan Xever 8-at, remélhetőleg minden más viszont igen. Mert hogy ugye beszélünk el az üzemidőről is. Na most ugye az van, hogy egy darab teleppel, ami benne van, ez a 4800 mAh, ez ilyen nagyon jó esetben másfél napos készenlét. Nyilván nem sokat fogyaszt sem a kijelző, sem a hardware, meg valószínűleg nem fogod sokat nyomkodni sem, meg a kamera sem lesz olyan, ami állandóan fotózásra csábít, szóval ez a másfél nap ez azért benne van, és ha meg lemerül, akkor berakod a másikat, aztán megint van másfél napod, szóval így össze lehet belőle hozni 3 napot. A töltési sebesség viszont lassú, 18 wattos a töltőfej, na most ugye ez direktbe 18 watttal tudja a telefont etetni, de ha még a külső aksit, egy másodlagos külső aksit is beraksz a töltőbölcsőbe, akkor megoszlik a töltési sebesség, és még lassabban tölt, viszont egyszerre tudja ugye tölteni a telefonban levő akkumulátort és a pótakkumulátort is, tehát egy hosszabb töltési ciklussal rögtön 2 akkumulátort töltesz fel, vezeték nélküli megoldás nyilván nincsen, szóval, hogy ebből a szempontból viszont úgy érdemes berendezkedni, hogy mondjuk 3 naponta mind a 2 akkumulátorodat töltsed fel, és akkor megint 3 napig nem kell az egészen szórakoznod. Hogy konkretizáljuk is a dolgot, több mint másfél óra kell ennek a töltő bölcsőnek ahhoz, hogy feltöltsön egy akkumulátort. Ha ugye 2 kell párhuzamosan tölteni, akkor 2-3 órás is lesz az a töltési idő. Szóval tényleg ez egy lassú dolog, ez abszolút láthatóan egy kompromisszuma ennek a cserélhető akkumulátoros megoldásnak, hogy jó pofa, de cserébe a töltési sebesség az kifejezetten lassúcskának számít. Na, és akkor ezzel kb. Eljutunk az összegzésig, és ez egy nagyon érdekes dolog, hogy hogyan ítéljem én ezt a terméket. Ha az eredeti 490 eurós árat nézem, akkor ez teljesen félre van gondolva, és egy esélytelen dolog. De ha azt az árat nézem, amennyiért véglegesen, vagy ténylegesen Európában piacra kerülnek ezek a telefonok, akkor azt mondom, hogy jó, hát nem ez az év vétele, de ahhoz képest, hogy van ilyen különleges képessége, meg rengeteg tartozékot adnak hozzá, ahhoz képest igazából nincs eltúlozva az árazása,
A kérdés inkább az, hogy kinek van erre szüksége. Tehát, hogy van olyan célcsoport, aki azt mondta, hogy hát eddig is vettem volna egy jó strapatelefont, de hát azért, mert nem volt cserélhetőben az akkumulátor, inkább nem tettem. Szerintem ez a réteg ez nem létezik. Ha viszont azt nézzük, hogy valaki eddig is strapatelefont használt, de mondjuk azt mondta, hogy hát kéne egy vékonyabb, és inkább legyen benne cserélhető az akkumulátor, mert én szeretnék 10.000 mAh telepet, csak hát nem akarok egy buflák nagy cuccal mászkálni, akkor viszont azt mondom, hogy igen, hát végülis az Ulefone megoldotta ezzel a Ragwan Xever 8-al, ad egy filigránabb kialakítású terméket, és egy cserélhető aksit bele, aminek az az eredménye, hogy ki tudod hozni belőle azt az üzemidőt, mint egy kétszer ekkora teleppel, csak ugye nem egyszerre kerül bele az a majdnem 10.000 mAh, hanem felváltva, és akkor van egy normális méretű telefonod. Azt gondolom, hogy ez ráció. Az is szerintem benne van a pakliba, hogy az Ulefone szeretne egy kicsit kilépni ebből a B-kategóriás strapatelefon gyártó szerepkörből, és azt mondani, hogy csilliárd egy ilyen van a piacon, lehet ezeket sorolni a Dugitól kezdve, az AGM-en keresztül, nem tudom, mik vannak még dolgokig, ugye rengeteg Blackview, meg ezeket mind lehetne így mondogatni, meg felsorolgatni, és akkor most azt mondják, hogy jó, mi tudunk ugyanolyat csinálni, mint mindenki más, de képesek vagyunk csinálni valami különlegesebbet is, és ez a különlegesebb, ez ebbe a pillanatban egy cserélhető akkumulátoros strapatelefon lett itt a Xever 8 képében, és hogy ezzel felhívják magukra a figyelmet, és azt mondják a userek, hogy na hát az Ulefone milyen kis innovatív, milyen jó ötleteik vannak, azokat meg is tudják csinálni, hogy lehet, hogy akkor a normál Ulefonok sem rosszak, de mindenképpen az van, hogy ez a Xever 8, ez egy érdekes termék, nem vagyok arról meggyőződve, hogy óriási piaca lesz, de abban biztos vagyok, hogy egy olyan dolog, amire így emlékezünk, meg egy olyan dolog, amit érdemes volt kipróbálni, meg megnézni, hogy működik, meg hogy csinálták meg, és nem végeztek egyébként rossz munkát, de nem egy különleges készülék, ha leszámítjuk ezt a cserélhető akkumulátoros megoldást, akkor ez egy nagyon átlagos, relatíve alsó kategóriás strapatelefon, IPS kijelzővel, gyengécske kamerákkal, de ezzel a speciális megoldással mégis van benne valami extra. Na, úgyhogy nagyjából ezt kell róla tudni. Én azt gondolom, hogy van ebben fantázia, ez az első eresztés ebből a szériából, lehet ezen még sokat szórakozni, tök jó lenne, hogyha mondjuk szilícium széntelepeket használnának, és akkor nagyobb kapacitás lehetne, vagy kisebb méretbe lehetne ugyanezt hozni, bőven lehetne fejleszteni a kijelzőn, bőven lehetne fejleszteni a kamerákon, kicsit lehetne csiszolni még a szoftvert, de összességében ez igazából nem egy bántóan rossz telefon, de tudni kell, hogy hol a helye, érdemes tisztában lenni a kompromisszumaival, de közben meg tényleg van egy ilyen speciális trükkje, amit más készülék nem tud, és lehet, hogy valakinek pont erre van szüksége, ő pedig szerintem nyugodtan ránézhet erre a Ragwan készülékre, mert lehet, hogy pont azt hozza, amire neki szüksége van, de nem hiszem, hogy ez fogja megrázni a strapatelefonos piacot. Ezzel zárnám ezt a rapid tesztet. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki végig tudta ezt nézni. Ha így van, és még nem vagy feliratkozva, akkor légy szíves, itt van egy csomó gomb, amivel ezt meg tudod tenni. Ha még már egyébként is fel voltál iratkozva, akkor nagyon hálás vagyok a kitüntetett figyelmedért. Tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok. Sziasztok!